Sziasztok! Régen volt már teória, nem igaz? Ennek egy elég egyszerű oka van. Mégpedig az, hogy nem szeretem erőltetni ezeket a dolgokat. Márpedig egy teória videó esetében szerintem kifejezetten rossz, ha az ember muszájból készíti el az adott videót. Mert akkor az izgalmasnak szánt elmélkedés könnyen ellaposodhat. Na de térjünk is rá a videó tárgyára. Ma arról fogunk elmélkedni, hogy vajon hol lehetnek az onik, most, hogy a 16 világ egyesült. Mielőtt viszont belemennénk az elmélkedésbe, szeretném figyelmetekbe ajánlani a februárban készített videómat, amit az onikról készítettem. Van benne egy kis fajismertető és némi teória is. Úgyhogy ha még nem láttátok, akkor mindenképpen nézzétek meg ezt a videót, mielőtt ezt a teóriát végignézitek, hogy értsétek a gondolatmenetem folytatását. Az onikkal utoljára a 10. évadban találkozhattunk, ahol is az ítélethozók elnevezésű alfaj indult útjára, az akkor még az éteri hasadék által szétválasztott 16 világban. Megrohamozták az első világot, majd utána a világkristály segítségével átléptek Ninjagóba, és elfoglalták a kontinens fővárosát, Ninjago City-t. Majd a pusztító sereget a Spinjitzu kolostoránál sikerült megállítania a ninjáknak, az alkotás tornádójával. Ezután az oni seregnek pedig nyoma veszett. Jó okunk van azt feltételezni, hogy a ninják teremtő ereje jóval erősebb volt, mint az onik pusztítása. Ezért a spektrum másik oldalán lévő lényeket a ninjáknak szimplán sikerült kitörölniük a létezésből, vagyis Omega és a többi ítélethozó szimplán meghaltak. De szinte biztos, hogy nem az ítélethozók voltak az utolsó még élő onik. Ugyanis az előző videómban már beszéltem arról, hogy több onifaj is létezik. Én személy szerint összesen 9 alfajt tartok számon, de ezekkel kapcsolatban sajnos még mindig nem lehet semmi biztosat tudni. És nem igazán lehet azt sem tudni, hogy pontosan mennyi különböző variáció létezik az onikból, és ezek közül az alfajok közül vajon mennyi van még életben. De tekintettel arra, hogy a Dragon's Rising szinte minden évadában kapunk rájuk valamiféle utalást, szinte biztos, hogy nem tűntek el teljesen. De akkor hol vannak? Nos, erre a kérdésre nehéz válaszolni. De mivel korábban már teorizáltam arról, hogy az onik képesek utazni a 16 világ között, de sokkal korlátozottabb módon tudják ezt megtenni, mint a sárkányok. Ez azért fontos, mert szinte biztos, hogy nem voltak képesek elhagyni a 16 világ területét. Ugyanis az éteri hasadékon borzasztóan nehéz úgy átkelni, hogy elhagyjuk ezt a rendszert. Ez csak nagyon keveseknek sikerült. Korábban csak Banzul volt képes átszakítani a hasadékot Vérhold idején és kaput nyitni az alsó világba. Először Egált, másodszor pedig Rász parancsára. Legutoljára pedig Noct volt képes kaput nyitni, hatalmas elemi erő koncentrációval a templomok városában, azon a helyen, amit én csomópontnak neveztem el. Abban a csarnokban, ahol mind a 16 világban nyílik egy-egy átjáró, plusz megtalálhatóak itt a leölt sárkánytörzsek vezetőinek a koronái, vagy ahogy a sorozatban hívják őket, szarvai. Ezen erők együttes hatásai voltak képesek kaput nyitni a 16 világon túlra, legalábbis élők számára. Ugyanis tudva levő, hogy az első Spinjitzu mester is elhagyta ezen világokat, de csak is halála után. Meg persze Kvanis is, de ezzel most inkább nem fárasztanálak titeket. Tehát erősen kétlem, hogy az onik el tudtak volna innen menni, mert az ő módszerük nem igazán volt alkalmas ilyen utak megtételére. De akkor hol vannak? Nos, 2 elképzelésem is van, és mindkettő meglehetősen izgalmas. Kezdjük a kevésbé elrugaszkodott magyarázattal. Miszerint az onik itt vannak a 16 világban, méghozzá a szörnyek földjén. Erre 2 dolog is utalhat. Az első, hogy a most megjelent Legends készletekben is feltűnik egy eddig még nem látott onifaj. Na már most, ha ez az új sorozat is követni fogja a többi Legends spin-offnak a sémáját, akkor ennek is a szörnyek földjén kell majd játszódnia. A bökkenő csak az, hogy erről az új Ninjago spin-offról még szinte semmit sem tudni. Csak néhány képkockánk van belőle, meg 3 készletünk, amik alapján még azt sem lehet egyértelműen meghatározni, hogy ez is Kai utazását fogja majd végigkövetni, vagy egy teljesen új idősíkra fog minket elkalauzolni. Mert a 71-870-es Iker titánpáncélok készlet kapcsán van némi kavarodás a minifigurák fejével kapcsolatban.
De ha ez a sorozat is a jelenben fog játszódni, vagy legalábbis az egyesülés után, akkor biztosak lehetünk benne, hogy az Onik, vagy legalábbis azok egy vagy több alfaja jelenleg is a szörnyek földjén él. Azért mondom, hogy több faj, mert kijött a LEGO Fortnite Odyssey-hez a beígért frissítés, ami az Embers of Chaos címet kapta. És bár ez a játék még mindig nem számít hivatalosan kánonnak, azért mégiscsak szolgálhat némi bizonyítékkal a teóriánk számára, ugyanis az ebben a játékban megjelenő ellenséges Onik fajába tartozó lények karakter leírásában ott szerepel a szörnyek földje, mint élőhely. Ez nem lehet véletlen. De ha az Onik mégsem a szörnyek földjén vannak, akkor vajon hol lehetnek? Hiszen ha ott lennének, akkor vagy Kyle-nak, vagy Beatrixnak találkoznia kellett volna velük. De mi van, ha az Onik nem léptek ki ezen világok területéről, de nincsenek is az Egyesült Világokban? Ugyanis van a Dragon Rising 4. évadának első felében egy jelenet, amiről még a mai napig nem tudjuk, hogy pontosan mit is jelenthet. Lloyd próbatételéről beszélek, azon belül is egy látomásról, amiben az eredendő sárkányok szimbólumai körül világokat szimbolizáló korongok keringenek. Azonban az egyik hirtelen kilő a körből és elrepül. Fogalmunk sincs róla, hogy ez vajon melyik világ lehet. De az nagyon is valószínű, hogy fontos szerepe lesz a történetben. Ha jól figyelünk, akkor pedig felfedezhetjük, hogy a második évad második felében, mikor Cole és Erin megtalálják a templomok városában a csomópontot, akkor ott a különböző kolostorkapuk között megtalálható egy hézag. A két kapu között pontosan akkora a távolság, hogy az ember joggal hiheti azt, hogy egy átjáró hiányzik a sorból. Mi van, ha a hiányzó kapu vezethet abba a rejtélyes világba? Talán az átjáró hiánya még magyarázatot is adhat arra, hogy miért nem tudnak az Onik kapcsolatba lépni az Egyesült Világokkal. Technikailag a hajdani 16 világ területén vannak, de fizikailag el vannak zárva az Egyesült Világoktól. Remélem tetszett ez a rövid kis teória. Ez volt az első alkalom, hogy nem visszamenőleg próbáltam meg az eseményeket magyarázni, hanem a jövőbe tekintettem. Hamarosan tervezek majd egy videót készíteni a pusztítás végső fegyveréről is, úgyhogy ha nem szeretnétek majd lemaradni arról a videóról sem, akkor iratkozzatok fel és nyomjátok be a kis csengőt is, hogy majd értesítést kapjatok a legújabb videókról. Sziasztok!